Юйма Маджерский. Тема Лексайдж. Купатило. A WC csésze. Uk Alja. A WC ülőke. Uk Daska. A WC papír. Toilet paper. A WC papírtartó. Dry toilet papira. A mosdó. Lavabo. A csap. Slavina. A zuhany. Tu. A zuhanyfej. Glavatua. A fürdőkád. Kata. A bidé. Bide. A fürdőszobai tükör. Aglotalo cupatalo. A fürdőszobai szekrény. Ormaria cupatalo. A fürdőszobai polc. Polika cupatalo. A törölközőtartó. Drapekara. A törölközőakasztó. Kukika zapikar. A zuhanyfüggöny. Zavisa zatu. A fürdőszobaszőnyeg. Prosturka zacupatalo. A törölköző. Pikar. A fürdőlepedő. Pikar zacupanj. A kéztörlő. Pikar zaruk. A mosdókendő. Kurpa zapranj. A fürdőköpeny. Betamantil. A szappan. Sapan. A kézmosó szappan. Sapan zaruk. A szappanadagoló. Dozerza sapan. A szappantartó. Pojutaza sapan. A fogkefe. Ekikaza zub. A fokrém. Pastaza zub. A fogkefetartó. Draekika. A fogmosó pohár. Azeekikyu. A sampon. Ampon. A balzsam. Regenerator. A tusfürdő.
Gelza torrenge. A fürdőszivacs. Sunarza kupenge. A hajszárító. Fin. A zuhanyfüggöny. A mosdó. A szappan. Elitely zov de zapentite ovri. Positite flashcards luna, komai vibagd ovajai hiljade druj polova popuno bispleno. Link du opisu.